2006-ban a Városi Szabadidőközpont családi sportnapot szervezett. Voltak kézműves foglalkozások is, a fő hangsúly azonban a focin volt. Milyen poszton játszotok? Én csatár. Sok gólt szoktál rúgni? Igen. Mennyi volt a legtöbb, amit eddig egy meccsen rúgtál? 9. És te milyen poszton játszol? Hát én hátvéd. És kemény vagy a csatárokkal? Sokszor fölrúgod őket? Hát nem mindig, de hiszedem is, majdnem mindig ők rúgnak föl engemet. 16 évvel ezelőtt bombariadó volt a kórházban, az épületet ki kellett üríteni. Sajnálatos módon egy beteg az udvaron hunyt el. Néhány órán belül kétszer is robbantással fenyegetőztek. Volt időnk a rendőrséggel, a pirotechnikussal, a többi személyzettel átnézni az egész kórház épületét. Így nem került sor a betegeknek az evakuálására. Még nem, a második, ugye, az 13 óra 38 perckor érkezett, azzal, hogy 14 óra 30-kor robban a bomba. 2006-ban több ünnepélyes átadás vagy felújítás volt a városban. A Gyurcsó István utca és a Kisudvarnoki út kereszteződésében jelzőlámpa kezdte meg működését. A városi temetőben felavatták a felújított Kálvária szoborcsoportot, a városháza mellett Wittner Mária 56-os forradalmár részvételével pedig a diktatúrák áldozatainak emlékművét. Megújult egy fontos épület, a Városi Művelődési Központ aulája, és ünnepélyes keretek között átadták a Dunaszerdahelyi Ipari Parkot. A mezőgazdasági középiskolában 16 évvel ezelőtt Agrofest névvel nagyszabású mezőgazdasági kiállítást tartottak. Az egyik nem titkolt cél az iskola tevékenységének népszerűsítése volt. Nem csak oktatási központként szeretnénk működni, hanem minden mezőgazdaságnak egy központjává válni, ahol egyfajta kiállítás sorozatot fogjuk rendezni, és bízom benne, hogy a jövőben emberek megérték, hogy igen, kiállítók is itt a helyük. Az óvodás sportnap 2006-ban is a Dunaszerdahelyi program kínálat elmaradhatatlan része volt. A szervezőnek ez volt az első nagyobb őszi rendezvénye, amely Sokovics részvételével zajlott. Koľko bolo detí? Bolo tu 8 škôlek, mali sme tu 260 detí, proste hala burácala pri tej spoločnej rozcvičke. Deti boli veľmi zlaté. 16 évvel ezelőtt a DSTV egyik operatőrének lehetősége nyílt arra, hogy egy kis repülővel tegyen egy kört a város felett, így madártávlatból örökítette meg Dunaszerdahely akkori arculatát. A Vámbéri Irodalmi Kávéházban egy időben a könyvbemutatók mellett boresteket is tartottak. Egy ilyen alkalommal 2006 őszén tihanyi borászok mutatkoztak be Dunaszerdahelyen. Még az elmúlt században mindig a páratlan években voltak a legszebb évjáratok, ma már ugye az ezred fordulónál 2000-es egy nagyon szép évjárat volt, és most a 2006-os, hát ez egy megdönthetetlen, én úgy gondolom. A karácsony közelettével természetesen már ünnepáró rendezvények is voltak. A Szent János Egyházi Alapiskola tanulói a Halpiac téri óvodában mutattak be betlehemes műsort. Merre menjünk? Hol keressük? A helyet el ne tévesszük. Megtaláljuk, megcsodáljuk, térdre borulva imádjuk.